szüleim egy általános iskolában tanítanak, és hát ugye, mivel hogy be akarják vezetni az első és ötödik évfolyamra, a óraszámot ez ugye nagyban megnöveli. De a tanároknak már így is tele van az órarendjük folyamatosan, és ezért ez szerintem kivitelezhetetlen. A diákoknak pedig egyszerűen csak nyűgöt jelentene az, hogy mondjuk még plusz délután benn kell maradni, ugyanis ezt már nem lehetne beszorítani az első 6 órába, ugye általános iskolákban. A hittan oktatást pedig külön a papoknak kéne elvégezni, ugye, ahhoz nekik külön termet biztosítani, és én személy szerint nem szeretném azt, hogy mondjuk középiskolában vagy gimnáziumban bevezessék ezt, mert nekem is csak nyűgöt jelent. Ja, szerintem az alap elgondolás ez nagyon jó ennek, mivel az embereknek, a gyerekeknek a jelenfejlődését nagyban növelné ez az esetleges hittan vagy erkölcstanítás, de viszont koncepciójában nem túl kivitelezhető, mivel ugye egy az, hogy több óraszám lesz, és ugye az is, hogy már az is eléggé nagy nyűgöt jelent a diákoknak és a tanároknak is, hogy plusz óraszámon tanítják a testnevelést, és még ez is hozzájönne. Ez szerintem nagy megterhelés az általános iskolás kisdiákoknak, és így nem tudnának igazán koncentrálni erre az esetleges erkölcs vagy hittantanításra, és tulajdonképpen csak elhülyéskednék tulajdonképpen, és így nem lenne túl sok hatása. Én ehhez a témához annyit szeretnék hozzáfűzni, hogy szerintem mindenkinek megvannak ezek a vallási identitásai, és így főleg a kisgyerekekre ezeket a dolgokat nem lehetne ráerőltetni, hogy vallás oktatásban vegyenek részt, illetve erkölcs oktatásban. Továbbá úgy gondolom, hogy ez befolyásolná az ő szabadidejüket, további órákat kéne lecserélniük, hogy ezekbe kerülhessenek, és így a fontosabb dolgokról vennék el a hangsúlyt. Továbbá úgy gondolom, hogy nem örülnék neki, ha ez a mi iskolánkban bevezetésre kerülne, mert a gyerekeket igazából nem foglalkoztatná, nem érdekelni ez a téma. Szóval magáról a konkrét kérdésről úgy gondolom, hogy maga az, hogy hittant akarnak tanítani, vagy erkölcstant, ez nem feltétlenül probléma. Ugyanakkor valóban kivitelezhetetlen, mivel az én anyukám is egy középiskolában tanít, és már így is tele van az órarendjük a diákoknak is, nincsen elég tornaterem sem, meg elég szakképzett tanár se, aki az erkölcstant is el tudná tanítani. Viszont szerintem nem is innen kéne megközelíteni teljesen a kérdést. A nagyobb probléma még ennél az a hatalmi arrogancia, ahogy a megkérdezésünk nélkül csak úgy ők mondják, hogy legyen erkölcs, mindenki tanuljon ilyet. Meg se kérdeznek minket. Szóval szerintem ez az, ami probléma. Amiről már sok mindenki beszélt, hogy ez a rendszer ez alapvetően kivitelezhetetlen, mert nincs elég tanár és óraszám. Én még ehhez annyit szeretnék hozzáfűzni, hogy igazságtalan is a vallásoktatás az iskolában igazságtalan lenne, mivel 7 gyereknek össze kell jönnie ahhoz, hogy hittant indítsanak. Tehát valaki, aki mondjuk külföldről érkezett ide, vagy valamilyen egzotikus vallást gyakorol, annak nem lesz annyi joga a saját vallását tanulni, mint azoknak, tehát mint az ilyen tömegvallásoknak, mint a keresztény hit vagy a mohamedán hit mondjuk. Másrésztről ez az egész hitoktatás szerintem egy kidobott pénz az állam részéről. A hitoktatás szerintem mindenkinek önköltségéből kellene finanszíroznia, és az egyházaknak kellene ezt megszervezniük. Hát szerintem az általános iskolákban, akik akartak, azok eddig is tudtak hittan tanulni, legalábbis azok, akik katolikus vallásúak voltak főleg, de szerintem egyébként se indulna más hitből hit, amivel 7 gyereknek össze kell gyűlnie, és abból más vallásból nem nagyon fog itt Magyarországon, ugye ebben a környezetben. Másrészt viszont, hát erkölcstan pedig úgy is tanulnak majd a gyerekek, kötelező úgyis majd gimnáziumban a felső években, és akkor előtte nem nagyon tudnak szerintem hozzászólni. Hát és
szerintem nem örülnék, ha mi iskolámba bevezetnék, mert inkább a természettudományokra kéne fektetni a hangsúlyt. Az a véleményem erről az erkölcstan és a hittanoktatásnak a bevezetésére, hogy aki eddig is szeretett volna hittan tanulni, az tudott, mert például nálunk is, ahol voltam általános iskolás, ott is rendezték ezt mindig, és járt rendesen a papbácsi, meg minden. És hát most ezt nem tartom annyira jó ötletnek, hogy most kötelezővé tegyék. Mert mondjuk aki nem vallásos, meg mondjuk ateista, azzal most mi lenne. És ezzel is szerintem a gyerekeknek a játék idejéből vennék el, és én nem tartom jó ötletnek ennek a bevezetését. Az én véleményem szerint az, hogy hitoktatást akarnak bevezetni, azzal nincsen semmiféle problémám, de azzal, hogy ezt teljesen kötelezővé teszik, az engem nagyon is engem zavar. Mert hogyha valaki hisz valamiben, és erről többet szeretne megtudni, akkor jó, menjen, tanuljon hittan. De viszont az, hogy ezt mindenkire ráerőltetik, az nem egyezik az én normáimmal. Annak én nem örülnék, hogyha az iskolánkban bevezetnék kötelezően a hitoktatást, mert nem szeretném, hogyha rám kényszerítenék. Először nézzük az erkölcsetika részét a kérdésnek. Az első osztályosok még nagyon befolyásolhatóak, főleg a tanárok felől. Némely esetben a tanár szava akár egyenértékű is lehet a szülő szavával. Mi úgy gondoljuk, hogy az etikát és az erkölcsöt a szülőknek kell megtanítani a gyermeküknek. Így úgy tudják elsajátítani ezeket a dolgokat, ahogy azokat a környezetük vagy a közösség, amiben élnek, elvárja, és nem úgy, ahogy az állam által küldött tanár gondolja. Az 5. osztályosok sokkal érettebbek és tapasztaltabbak, és valószínűleg már kaptak a családjukban, környezetükben valamilyen erkölcsi és etikai tudást. Ez már egy olyan korosztály, aki képes jól kezelni a kapott információt, és saját véleménnyel rendelkezik a dolgokról, és kevésbé befolyásolhatóak, mint első osztályos társaik. A hittan oktatásáról hasonló véleményen vagyunk. Az első osztályosok még nagyon fiatalok. Meséket olvasnak, és még hisznek a télapóban. Ezért szerintünk egy olyan kaliberű dolgot, mint a vallás és a hit, nem szabad rájuk erőltetni. Akinek a családi környezete vallásos, az valószínűleg úgy is tanul hittant, de akinek nem, annak ne legyen muszáj ebben részt vennie ilyen fiatalon. 5. osztályos korukban a diákok, ahogy azt már mondtuk, sokkal értelmesebbek és tapasztaltabbak. Ebben az évfolyamban kezdik el a történelem tanulását. Így ekkor már lenne egy másik elfogadható világnézetük a tanulóknak a vallás mellett. Ez csak néhány probléma. A többiről beszéltek a diákok. Azoktól eltekintve, mi úgy gondoljuk, hogy az első évfolyamban nem szabadna bevezetni, de az 5-esek megfelelően tudnák kezelni a helyzetet. A Cool Schoolban nincs vallás alapján történő megkülönböztetés. Aki akar hittant vagy erkölcstant tanulni, az megteheti a 7., 8., 9. órák valamelyikében, de erre az elmúlt 5 évben nem került sor. A lehetőség tehát nyitott, de a mai diákok nem élnek vele. Ha valaki kíváncsi a Cool School további véleményére a témáról, azokat a problémákat elemezve, amik a videók elején lettek felvetve, az kommentben jelezze.